Nem tudom, hogy vajon felfigyeltél-e már sétáidon arra a hosszú keskeny lábra, ami a folyó mellett húzódik. Ez a folyóról egészen le van szakadva, ama szélesen és mélyen sodródik vég nélkül tova. Ezt egy nyálkás film fedi. Az élő folyammal nincs összeköttetésben, és már halak sincsenek benne. Ez egy állóvíz. A mély folyó teli élettel és élni akarással, árad szakadatlan. Nos, nem gondolod, hogy az emberek is ilyenek? Kiássák a maguk kis lábját az élet hömpölygő árama mellett, aztán ebben a kis lábban áldogálnak, és meghalnak, és ezt a stagnálást, ezt az elfonnyadást nevezzük mi életnek. Mert mi mindnyájan stabil viszonyokat akarunk. Szeretnénk, ha bizonyos kívánságaink vég nélkül teljesülnének. Örömöt akarunk vég nélkül. Ásunk egy kis lyukat, aztán elbarikádozzuk magunkat abban, a családunkkal, a becsvágyunkkal, a műveltségünkkel, a félelmeinkkel, az isteneinkkel, a különböző imaszertartásainkkal, és hagyjuk az életet ott tova illanni, abba meghalni. Azt az életet, ami sohasem állandó. Örökös változás, oly sebes, oly partalan, oly mély, oly rendkívül életerős és szép. Megfigyelted-e már, hogy a folyó beszédét hallani lehet, ha csendben a partjára ülsz, a víz csobbanását, az elúszó áram moraját. A mozgás örökösen érezhető. Ez egy rendkívül mély és széles tovamozdulás. A lábban azonban semmiféle mozgás nincs. A vize áll, és ha megfigyeled, felismerheted, hogy éppen ez az, amit a legtöbbünk szeretne. Egy kis, mozdulatlan lábat. Az élettől elválasztott létet. Mi azt mondjuk, hogy a mi láblétünk helyes. És mi ki is dolgoztunk egy filozófiát, hogy ezt igazoljuk. Mi kifejlesztettünk szociális, politikai, ökonómiai és vallási elméleteket, amelyek ezt alátámasztják, és nem szeretnénk zavartatva lenni, mert mi éppen az állandóság érzését keressük. Tudod, mit jelent ez? Állandóságra törekedni? Ez azt jelenti, hogy az ember azt kívánja, az örömteli tartson örökké, a kellemetlen meg tűnjön el olyan gyorsan, ahogy csak tud. Azt akarjuk, hogy a név, amit viselünk, ismert legyen, és a család a birtokon keresztül tovább vitessék. Vágyunk az állandóság érzésére a kapcsolatainkban, tevékenységünkben. És ez azt jelenti, mi keressünk egy maradandó, állandó életet az álló lábban. Nem akarunk ott semmiféle igazi változást. Tehát felépítettünk egy társadalmat, ami nekünk a név, a birtok, az
elismerés állandóságát garantálja. De nézd csak, az élet nem ilyen. Az élet nem maradandó. Ahogyan a levelek a fáról lehullanak, minden más is átmeneti, nem állandósuló, örökös vándorlás és halál. Megfigyelted-e már, hogy egy csupasz fa, amely az égbe nyújtózik, milyen szép. Minden egyes ága kirajzolódik, és a csupassága dallá, költeményé lesz. Minden levelét elvesztette, és most csak a tavaszt várja. Ha majd jön a tavasz, eltölti újra a fát, meg annyi levelének muzsikájával, melyek azután újra hullani fognak, és újra elszáradnak, ha annak ideje eljön. Ez az élet útja. Sodra. De mi nem akarunk semmihez hasonlót. Mi kapaszkodunk a gyerekeinkbe, a hagyományainkba, a társadalmunkba, a nevünkbe, és meg annyi kis erényeinkbe. Mert mi állandóságot akarunk. És ezért félünk meghalni is. Mi félünk a dolgokat elveszteni, amelyeket mi ismerünk. De az élet nem olyan, amilyennek mi azt szeretnénk. Az élet egyáltalán nem tartós. A madarak meghalnak, a hó olvad, a fákat kivágják, vagy a vihar dönti ki. És az összes többi. Mi azonban azt akarjuk, hogy minden, ami számunkra kielégülést jelent, tartós legyen. Ragaszkodunk a helyzetünkhöz, tekintélyünkhöz, amit a többi ember felett gyakorolunk. Szakadatlan. Mi nem vagyunk hajlandók az életet olyannak elfogadni, mint amilyen az valójában. Ez egy tény. Ez egy tény, hogy az élet olyan, mint egy folyó. Töretlenül mozgó, mindig kutató, kereső, előre nyomuló, a medréből kilépő. A vize minden hasadékon behatoló. De nézd csak, a szellemünk nem engedi, hogy vele is ugyanezt történjék. A szellem ezt veszélyesnek, kockázatosnak tekinti, hogy az állandó változásban, bizonytalanságban éljen. Tehát épít maga körül egy falat, a hagyományok, szervezett vallások, a politikai és szociális elméletek falát. A család, a név, a tulajdon, a kis erények, amelyeket kiműveltünk, mind e falon belül vannak. Mind az élettől elválasztva. Az élet állandóság nélkül való. És örökösen megkísérli ezeket a falakat áttörni, lerombolni. Amik mögött zavarodottság és nyomor van. Az istenek a falakon belül mind hamis istenek. És az érintett iratok és filozófiák jelentés nélküliek. Mert az élet rajtuk kívül található. Csak egy olyan szellemnek, akinek nincsen védőfala, akit nem terhelnek önön szerzeményei, összegyűjtött tulajdonai, a saját tudása, aki időtlenül és biztosítékok nélkül él. Egy ilyen szellem számára az élet valami rendkívüli. Egy ilyen szellem maga az élet.
Mert az életének nincs nyugvóhelye. De a legtöbbünk szeretne magának egy nyugvóhelyet. Mi szeretnénk egy kis házat, nevet, állást. És mi azt mondjuk, hogy ezek mind nagyon fontosak. Mi állandóságot követelünk, és csinálunk egy olyan kultúrát, amely erre a követelésre épül. És kitalálunk isteneket, amelyek egyáltalán nem istenek, csak a saját kívánságaink vetületei. Egy szellem, amelyik állandóságot keres, hamarosan megreked, mint a láp a folyó mellett. Megromlik és bepossad. Csak az a szellem, amelyik nem épít védőfalakat, biztos helyet, sorompókat, gátakat, akinek nincs nyugvóhelye, és egészen az élet mozgását követi, időtlenül tovanyumó, kutat, és magát robbanásszerűen megnyitja, csak egy ilyen szellemnek van igazi öröme, és örök megújulása, mert ő maga a teremtés, az alkotás. Érted, hogy miről beszélek? Ha ezt megérted, akkor megváltozik az egész életed. A viszonyod a világhoz, a szomszédodhoz, a feleségedhez, a férjedhez. Egy egész más tartalmat fog kapni. Akkor nem fogod megkísérelni, hogy magad valami mással töltsd el. Mert akkor látni fogod, hogy a beteljesülés vágya csak keservet és szükséget szül. Ha ezt megérted, akkor elkezded az élet rendkívüli igazságát megérteni, és ebben a megértésben nagy szépség, jóság és szeretet van. Míg egy olyan szellemnek, amelyik a biztonságot és állandóság lápját keresi, a fáradozásai csak sötétségbe, romlásba vezetnek. Ha a szellem egy ilyen lápot egyszer már magának létrehozott, akkor az fél azt elhagyni. Akkor félni fog keresni, megismerni. De az igazság, Isten, valóság, vagy ahogyan ezt te csak nevezni akarod, messze a lápon kívül található. Tudod, mi a vallás? Az nem dicsérő ének, nem egy szertartás gyakorlása, nem egy bálvány vagy szobor imádása, az nem a templomokban, nem a Biblia, vagy a Bhagavad Gita olvasásában, nem valamely szent név ismétlésében, vagy valamilyen babona követésében van, amiket az emberek találtak ki. Ezek egyike sem vallás. A vallás a jóság érzése. Annak a szeretetnek, amelyik, mint a folyó, élő és örökkön mozgó. Ebben az állapotban észre fogod venni, hogy eljön a pillanat, amikor már egyáltalán nincs keresés. És a keresésnek ez a vége, a kezdete egy valami egészen másnak.